Természetesen a pilótája kívás lenne, hanem egy autógyújtás. Szóval... Hölgyeim! Picit megint ide jövünk közétek, jó? Illetve a mi kedves közösségünk közé. Lássuk, van-e köztetek bátorról? Hát vagy, bátor? Jöjj! Bátor. Azt mondod, bátor vagy? Inkább nem vagy bátor? Dehogy. Te is bátor vagy? Bátor. Aki így csinálnak, bátor. És a lányom, neked még nem is lehet mekkora lányom. Nagyon mit várok fel? Hogy hívnak? Jennifer, nagyon szépen adom. Bea. Bea. Ani. Na milyen állunk csinos megtaláltam? Egy nagy társad a csajoknak a bátorságukért, jó? Hölgyeim, gyertek ide! El is megmondom, hogy mit kell csinálni, jó? Gyere, átjössz a másik oldalra. Fordulj arra falára. Nos, a hölgyeknek megmutattuk, hogy hol kell kapaszkodni. És a dragstert föl fogjuk kapni két kerékre, úgyhogy a csajok ott állnak. Készen álltok, hölgyek? Mindenki? Van, akkor hátszóljon! Kamerásszor a lányodat, ha már egyszer ott van. Már segítettem egy zsedi előre. Hát én megy a dragster két kerékkel. Nézzük meg szerintem még egyszer, igaz? Azért nem elég belőle. Azért gondoljatok oda, hogy mennyi nyomaték kell ahhoz, hogy egy ilyen viszonylag lassú sebességű. Egy autót felkapjuk így a két hátsó kerekére. És a hölgyek egyébként a csajok nagyon bátrak, jó? Azt el kell ismerni. Bátrak a gyömölői csajok. Valaki kézkerekezik, valaki dragsteren van, igaz? Hát ne is fogjátok vissza magatokat. Valaki sikítani akar, akkor hátszóljon! Mondjuk most, tárcsáljunk többre! Nézzétek meg a mocskos riát, megpróbálja felemelni a kocsikat. Nem fog sikerülni, Ricsike! Ahhoz még gyúrni kell! Mindig megpróbálja. De hát nem érti meg, hogy ahhoz még gyúrni kell. Milyen érzés itt áldogálni? A legjobb, azt mondta, a legjobb. Akkor én is csinálok mellétek egy kicsit. Hát csak egy pár szóra. Addig adok egy interjút a Jennifernek. Az adrenalintól van jó. Az adrenalintól nincs jó, van jó, de azt is nem tudom.
Jani! Gondolj, ki akarod próbálni még legközelebb is. Akarod még kipróbálni legközelebb is. Akkor megbeszéljük. Kevin és Benjamin! És a Roxanne-i! Jennifer! Ali! És Pea! És természetesen az autóidítos! Hatszoljuk rá a legjobbra! Egy nagy tapsot csajoknak a bátorságokért, hogy igazán megérdemli. Én bizony ígértem nektek, hogy látni fogtok egy igazi kalandot, igaz? És most fogtok is. Ezt a kalandot, aki be fogja nektek mutatni, nem más. Itt a élő brazil pilóták, Thales. A közben addig megkérdezem ezt a úriember, te is kipróbáltad volna? Ezt igen. Hát ezt se tudod. Viszont, Thales, az élő brazil pilóták, be fogja nektek mutatni, hogy egy teljesen átlagos, teljesen jószültapi Suzuki-val ilyen kalandózik, ugyanis nagy sebességgel neki fog hajtani az ott felállított Kasszinak. Aztán egy Suzuki-nak a tekintetében lehet nagy sebességről beszélni, de azért megteszünk mindent. Amit bír, azt ki fogjuk belőle hozni, ezt meg fogjátok látni. És azért ezt el kell, hogy mondjam nektek, hogy ez egy 90 nem tudom hányas égállatos Suzuki, amit úgy kaptunk, egy nagyon kedves, pontos ismerősünktől, de még gurulni is még megy. Szóval a lényeg az, hogy a törésteszteken katasztrofálisan mutatkozott be ez az autó a maga csúcs idejében. Neveztük úgy is, hogy papilautó. De Thales ezt nem zavarja. De nem tudja, hogy Magyarországon ez az autó ilyen rossz törésteszteket mutatott. Kicsit megtöröljük az ablakot. Nem tudom, hogy életem, hogy annál tisztább lesz. Az autó amúgy nincs kibukó csövetve, és semmilyen extra elemet nem van. Ahogy látjátok, ez egy Cool Extra nélküli Suzuki, ami még azt se tartalmazza, ami az alapsorokban jár, például a szélvédőt. Vagy ilyesmi. Tehát ezt se zavarja. Mindössze jó beöltözött, azt nem tudom minek, de fölvesz egy bukót, azt viszont abszolút értem. És ezzel a Thales taxival fogja bemutatni nekünk ezt az autós ütközést. Viszont nagyon fontos, ne próbáljátok tudni, jó? Otthon se, az utakon se, akkor se, ha van egy ilyen Suzuki-tok és pont ilyen sárga színe van, ne menjetek neki senkinek se vele, mert nagyon össze fog törni, és nagyon meg fogjátok ütni magatokat, mert nem mindenki Thales, nem mindenki ennyire őrült. De ahogy látjátok, egyébként meglepő ez az autó, ami jól teljesít. Ma este lesz a negyedik ütközés a két hajókatában. Negyedik. Azért ezt sem gondoltam volna egy Suzuki-ról. Én azt gondoltuk, kötöttük itt fogadást a srácokkal, hogy egy és vége. De aki arra fogadott, az elbukta, mert a Suzuki bírja. A Suzuki még mindig bírja, és az a durva, hogy a mocskos Rián is még mindig újra tudja éleszteni ezt az autót, még mindig beindul. Első sebesség már nincs benne, de a második az gyönyörűen veszi. Úgyhogy azzal elindul, picit megtoljuk, adja a lendületet. És akkor most szeretnék csöndet kérni, jó? Senki ne beszéljen. Megkérjük a zenét is, hogy hallgassuk le. Mindent. Maradjunk csendben, csak hogy halljuk, hogy mekkora hangja lesz az ütközésnek. Tudjátok, hogy mindig megugratunk benneteket egy picit, nem?
Menni fog? Nem érti a kérdést, mert vezet. De annyi, hogy oké. Most viszont tényleg csendet fogunk kérni, mert most már tényleg neki fog hajtani ennek, jó? Úgyhogy nyugodtan kapjátok elő a telókat, és örökítsétek meg, hogy mit nem szabad kipróbálni, jó? A közutakon. Ezt szerintem otthon sem próbáljátok ki, oké? Szép nagy csattanás lesz előre szóló, úgyhogy nem kell megijedni. Nagyon bízom benne, hogy Thales megint meg fogja úszni, ugyanis nem tudom, hogy miben van a szorma teteje, te még mindig bírja. Mi már kétszer kikalapáltuk. De le a kalappal az autók előtt. Komolyan mondom, hogy a világ, a jó értelemben mondva, a világ legigénytelenebb autó, csak tankolunk bele, törjük, és még mindig megy. Igen. Na most maradjunk csöndben. Most elsegíteni benne! Mondtam, hogy bírja azt, hogy igaz? És úgy látom, hogy a Thales is jól van. Remélem, hogy a jövőre fog is kibírni. Egy kicsit vagyok csúszott a motoráztató, de a pilóták jó, ami a lényeg. Hát akkor kedves jövőriek, hogy akárhogyan is jöjjenek egy óriási segítő! No time! A Suzuki is megérdemel egy nagy tapsot, nem? Azért hogy bírja a kis sárga fölöm, most már kicsit sárti, de még mindig jól vagy. És nem állunk meg egy pillanatra sem. Már nem is indultak a messzre. Az első ragadozó és a pilotája Kevin! És már is jönnek szépen sorban a többiek. Lássuk! Elindult a mocskos Rián az Iker-tesóval. Mint ahogy mondtam a legelején, ezek V8-as, közel 8000 köbcentis igazi autószörnyek. Rengeteg és brutális nyomatékkal. Gyere, Ricsi, gyere! Náluk is van! És már érkezik az autógyilkos, egy igazi nagy ágyú! Egy V10-es, közel 10 000 köbcentis autószörnyel! És itt a Mocskos Leán és a Wittfahrer Benjamin! Hát akkor nézzük, hogy mit bírnak ezek a gépek, talajok. Várjon is az első! Azt, hogy egy kicsit útba vagyok, szerintetek is? Na mi lesz? Ha? Nagyon ijesztő viccemből. Na lássuk, hogy miért akadály! Egy közúti autó, egy Monster Trucknak. Na most lehet kamerázni! Hajrá, kis sigítás! Hogy halljuk többé! Hát ezért vagytok itt ma este, nem igaz? Akkor hajlássuk! Azt szóljon! Hát ennyi volt! Ez a kis Renault meghat szegény. Nem is nagyon gondoltam el semmi, még Renault Cabrio-nak jó lesz. Most már nem! Hát ezek az autók nem csak a szépséget, hanem az erőt és a stílust is képviselik egyben.
Hát kicsit oda-vissza. Bennünket kitapossuk ezeken a kocsikat ma este. Tartsáljuk hallgatók a gyomra! Lássuk, mi lesz a második. Vagy elnézem a Predator. És közben már megy mocskos riát, és csak aztán a vesztenek rajta. Ezek ilyenkor imádnak taposni. Na, hadd lássuk, ki lesz a második. És érkezni fog a Predator. A pilotája pedig Kerry. Na, hadd lássuk. Gáz neki, hadd szóljon. Hát így lesz csinálni, Junior! A Predator és Kerry! Lássuk a mocskos riát, ő az, aki általában át szokott szágúzani ezeket a roncsokon. A nagyágya, legerősebb, a mocskos riát, legkorosabb. Mindenkinek tök van a tulajdonsága. Hagyjáljuk Ricsike! Nekem van olyan megfelelő pozíció. Úgy látom, hogy Ricsi nem szeret félbokát végezni. Nehogy lesarkítsa, hiszen a verodok az ajtajai még képes. Ha valakinek van ilyen kocsija és kell egy baleset ajtó, most szóljon, akkor nem pakossuk össze. Kell valakinek? Neked? Neked nem kell? Nincs ürülő? Van? Van neki egy ürülője és nem kell az ajtó. Ígyen odaadom, nem kell? Akkor most összetapossuk. Még mindig megúszta az ajtót. Lehetem elérte kicsit tapsolgatni, jó? Gyerünk, tarts! Gyerünk elő! Hozzad a kezed!